A nagyváradi reptér fejlődött a leggyorsabban Európában. Ez legalábbis egy tavaszi összesítésből derült ki. A számokat is közölték, azt írják, hogy 500%-kal növelték a légiforgalmat Nagyváradon. Villányi Zoltán riportja jön. Az első Tel Avivból érkező közvetlen járattal több száz egykori nagyváradi látogatott haza. Voltak, akik 30 vagy 40 éve emigráltak, és most nyílt lehetőségük visszatérni. Come from Israel. 5 éve járok ide Izraelből, 2-szer vagy 3-szor, nagyon szeretjük a várost és a környéket, nekem a földi paradicsom. Minden van, ami kell, és amióta elköltöztünk, rengeteget fejlődött a város, mondja ez az izraeli asszony. Mások Nyugat-Európából érkeztek, hogy nyári szabadságukat a gyógyvizéről híres Félixfürdőn töltsék. Többen ide is évek óta visszajárnak, ám eddig csak kerülővel Bukaresten keresztül juthattak el Nagyváradra. Ennyire jó víz, mint itt Nagyváradon, legalábbis én meg vagyok győződve, mint reumás. Nekem nagyon enyhíti, gyógyítani nem tudja, de enyhíti nagyon a fájdalmakat, és nagyon-nagyon jól érzem magamat. A világban az egyetlen hely, ahova mindig szívesen visszatérek. A nagyváradi repülőteret 1974-ben építették, 2012-ben korszerűen felújították. Addig kizárólag belföldi járatok fogadására volt alkalmas. Tavalytól immár külföldi járatokat is fogad. Az Európai Repülőterek Nemzetközi Tanácsának felmérése alapján az 5 millió utasforgalom alatti csoportban 2016-ban Nagyvárad vezet, mely 2015-höz képest 488%-kal növelte az utasok számát. Ez közel 42 000 embert jelent. A második Jászvásár, a harmadik Bukarest. Idén további járatok érkezhetnek Izraelből, egy ottani utazási irodának köszönhetően, de újakat is indítanak. Március végétől Milánóba, Barcelonába, Torinóba, Rómába és Antáliába heti 2 alkalommal indítunk járatot, de belföldi járatok is lesznek nyáron a román tengerpartra, sőt további időszakos járataink is. Év végéig hozzávetőlegesen 150 000 utasra számítunk, mely 3-szorosa lehet a mostani forgalomnak, mondja a repülőtér vezetője. Az eddigi jegyjárat helyett hamarosan 30 indul majd naponta a nagyváradi légikikötőből. A megyei önkormányzat fennhatósága alá tartozó intézmény most kérdőívet bocsájtott ki, hogy felméri a potenciális célországokat. Nagyvárad, mind Bihar megye, ezt tudjuk, hogy Erdély kapuja, illetve hát a legnagyobb befogadó kapu Románia irányában nyugatról. Reméljük, hogy most már ténylegesen a légiúton is összekötjük Nagyváradot Európa fontosabb nagyvárosaival, illetve ne felejtsük azt el, hogy teljes mértékben össze sikerült kötni Romániában nagyvárosokkal Nagyváradot. A megnövekedett forgalom miatt 3000 négyzetméteren hamarosan új korszerű utasterminált is építenek, mely megfelel majd a Románia schengeni csatlakozása utáni elvárásoknak is.